Varázslatos tea délután egyenesen a Mulin Róti világából. Ez a gyönyörű teáskészlet a Rózsababák kollekció része, és egy gyönyörű rózsaszín bőrönben érkezik, így nem csak játék, hanem egyben ajándék is, amit öröm kézbe venni. A szettben megtalálható minden, ami egy klasszikus teapartira kell. Egy kicsi teáskanna, 4 csésze és csészealj, 4 kis tányér és egy bájos tálca a felszolgáláshoz. A darabok fémből készültek, istrapabíróak, de mégis könnyűek, így a kisebb kezek is könnyedén használhatják őket. A nosztalgikus minták, a lágy színek és a részletgazdag illusztrációk mind a Muli Róti jellegzetes stílusát idézik. Ideális szerepjátékhoz, barátnőkkel, babákkal vagy akár a szülőkkel, hiszen a közös játék mindig élmény. A bőrönt praktikus tároló dobozként is szolgál, így a teáskészlet mindig rendben tartható és bárhová magunkkal vihető. Ez egy igazi kis kincses szett, amit generációkon át is megőrizhetünk.